A családokat és ezzel együtt a fiatalokat anyagilag is hátrányosan érintette az elmúlt hónapokban a koronavírus járvány. Az egyetemi hallgatók és felnőtt képzésben részvevők közül sokan veszítették el diák munkájukat. Erre reagálva hozta létre a Diákhitel Központ válságtermékét, a Diákhitel Pluszt. A cél az volt, hogy átmeneti segítséget nyújtsanak az érintetteknek. Az erre kidolgozott konstrukció részben eltért a korábbi formáktól. A diákhitel alapvetően jövedelem alapon törlesztendő, tehát nem fix törlesztő részletek vannak, hanem az emberek egy meghatározott százalékát veszik, fizetik vissza a jövedelmükből, használják fel a diákhitel visszafizetésére. Ez nem így van a diákhitel plusznál. A diákhitel plusz egy ilyen 5 éves fix részletekben, annuitásokban, ahogy ezt a bankoknál megszoktuk, visszafizetendő hitel. Ugyanakkor szabad felhasználású, és ezzel együtt kamatmentes. Tehát nagyjából ez a három legfőbb tulajdonsága van a diákhitel plusznak. A kamatmentesség, fix futamidő és a szabad felhasználhatóság. Változás volt az is a korábbiakhoz képest, hogy csak papírlapon lehetett igényelni ezt a terméket. Ennek oka az volt, hogy minél hamarabb megjelenhessen az a piacon. Eredetileg tavaly év végéig lehetett volna igényelni, de végül a tavaszi tanulmányi fél évre is kiterjesztették az elérhetőségét. Az értékesítési időszak lezárultával a központ sikerként értékeli a Diákhitel Pluszt. A június 30-án befejeződő igénylési időszakban közel 40 ezer igény is érkezett a Diákhitel Központhoz. Már 37 ezer, több mint 37 ezer hitel folyósítottunk. Ha talán a részletek is érdekesek, az emberek döntő többsége várakozásunknak egyébként megfelelően a maximális hitelösszeget vette igénybe, tehát megközelítő adóról a maximálisan igényelt 500 000 forintot a ténylegesen fölvett hitel összeg. Ez eltérés a régi konstrukciókhoz képest, tette hozzá a vezérigazgató helyettes. Az igénylők közel fele egyébként új ügyfél volt. A szakember elmondta, jelenleg nincs szó a kölcsön elérhetőségének meghosszabbításáról.